Sziasztok srácok, itt mind Roxit, és lennénk a legeslegelső videóban, amiben nem más lesz, mint reloadozni fogunk. Így, na srácok, be is töltöttünk. Szerintem... szálljunk egyet ide. Jó lesz ez. Talán. Majd kiderül. Basszus, véletlen kinyitottam meg a gliderem. Megpróbálok valami jó droppot összehozni, de így egy egyszer kinyitottam. Hát mondjuk jó a droppom. De miért mászik ez fel? Na mindegy. Jó? Jó. Jó. Bolt action, oké, nice, adom. Jó, oké, max HP. Úgyhogy egy shoti kéne leginkább. Utána meg is lennénk. Jó, kombot, oké, elfogadom. Nem charge, addig elfogadom. Kellett mondanom, hogy charge-oznak körülöttem. Epic Hammer. Az a baj, hogy én... Az a bajom Hammerre, hogy keveset sebez, szerintem. Basszus. Az a baj, hogy látom a gyereket is. Robot. Értem. Igen. Jó, egy build-el lefajtolom. Miért kinyitottam ezt a chestet és szerzek még 3 buildet. Te charge-os, te! Őrült banyahelye, mi? Jó. Jó, oké. Gyerekek nem fog minket elkapni. Jó, nem fog minket elkapni, nem fog. De nincs matim. Nem mozog ez a... bánat. What? Nice. Jó, még van egy éledésem. Nem, kettő. Jó. Ha újra lennék, az jó lenne amúgy. Köszönöm. Hát ha ez a hely nincs kilútolva, annak örülnék. Akkor nem lenne elemi. Jó, ki van lootolva. Elemi nincs. Jó, van egy chest, van mini. Díjazom. Jó lesz ez. Oké. Jó, tökéletes. Szedek egy kis matit, utána megpróbálok fajtolni. Még felmegy a shield-el. Jó, körbe benn vagyok. Tökéletes. Mi vagy ez a fókusz? Mibe? De tudtam, hogy a fókusz. Gyere, tesó. Mi? Tesó. Még fogadni mártam volna, hogy te vagy ez amúgy. Játéktudásod alapján. De érted, és elmegy, behalok a gyerekem. Igazából nem, mert itt van, de... Na, talán. Az a bajom, hogy ez a gyerek, ez amúgy okos. Valamennyire. Jó, dad! Jó, nice.
Nem érdekel, kapsz a lootot, tesó. Nekem nem igazán jó kell, nice. Jó. Hila, jó charge, oké. Hogy nem már, jönnek még. És miért? Ja, látta a koronát. Az is ilyen a világon nincs. Jó, charge nem vagyok jó, szóval inkább ezt a fight-ot most kiadjom. Látnám visszakál, de tényleg nem vagyok jó charge-el. Még majd látni fogjátok, hogyha nem... Snipe-olnak el, az meg minizik be. De érted, mindenkinek van sok wave-je, rotatárgya, valami. Még nekem. Rény. Ranger. Akkor ma inkább elhozom ezt. Ezt csak azért mondom amúgy, mert egy lövésre nem megyek sokra. De amúgy sokra megyek. Na de jó. Van ami. Nem tesó. Légy a lőj rám. Én charge-al nem játszok. Nem fogok én charge shotgunnal üzelni. Légy színe. De ilyen nincs, én a világon nincs, amúgy ez remélem valami rossz vicc. Jó, tudom, mint Amerika. A vásztam elől nem lehet menekülni. Nice, dead. Jó. És ne, légy színe. Jó, rotatargy van, csak TK nem kéne. Jó. De rossz az aimom. Szegény olyan, mint én. Az egy bot. De még ez is megöl. Aha, hol? Tesó. Sorry, nem tímelek. Csörögyelek, már az életét is feladta. Szerintem amikor hallott, hogy be van töltve a charge-om, szerintem már akkor feladta amúgy. Ellövök odáig? Aha, ellövök. Aha, mit mondjuk? Várja, itt talán? Az még kicsit fölé lőttem. Meg... Azt, hogy nem is hiszem, hogy... Aha, jó, ő viszont nem lőtt felé. Még kicsit mondta, hogy alá lőtt. Annyira pontosítani szeretnék, de... Te köcsög. Na, az baj. Aha, de jó. Jó, tehát. Jó, hozom ezt a charge-et. Mikor kaja borzalmas vagyok ezzel a sotival, de most... Lehet nem látjátok majd a videóba, de... Én nagyon borzalmas vagyok a charge-otival. Esküszöm. Most nem tudom, hogy csak szerencsém van-e, de... Még annyira open nem kéne lennem, inkább lejövök ide. Shieldet keresni, hát ha. Burst. Jelentem shield találva, shield találva. Arra felent, hogyha lennének szerintem. A supply-t azt... Lehet megnézem, csak az ammót tékelem. Vagy sok irányból. Supply, maybe.
Úristen, hogy mi hagyjátok, open van a gyerek, és visszanem a shotot. Bekáll a gyerek, és visszanem. Látjátok, ezt mondom, hogy csak szerencsém volt. Most meg egy gyerek elkezdeni glide-on, és kilőném. Léptem ki, akkor sziasztok. Nem jön ide még egy pali. Vagy nem. Ja, várj, szúd. Szúd amúgy. Vagy nem. Nem tud. Úris, nagyon rossz vagyok. Guys, nagyon rossz vagyok. Borzalmas vagyok. Nagyon rosszul játszok, ember. Úristen. Miért játszok ezzel a játékkal? Még openben volt a gyerek. Jó, most látom, hogy ott a pali, de az a baj, hogy két irányba kell mennem. Tudom, az előzőt nem öltem meg, akkor legalább ez, de ami jön ő oldalba. Behalok. Ez egy másik gyerek, az a legjobb. Ja. Nyilván most nem lövök fájra. Na, ezt megadom. Jó, 160, nice. Körülök már. Annyi lenne a terven, fogom. What? Jó, nem tudom, hogy healelte. I think igen. Tehát... Mi? Hogy hoztam le? Azt a kutyuli-mutyuliát. Aztán most elő meglepődtem, hogy ezt lehoztam. Charge combat, hát... Jó legyen combat. Grapplers, mi bejátszom? Jó, a 30-as jack helyett. Basszus. Most nem tudok editálni, de amúgy ilyeneket csinálok. Fail time, jami. Basszus. Telibe van openbe felettem minden. Minden rossz dolog. Az baj, nem tudom, hogy... Jó, oké. Jó, köszi a visszajelzés, jó, akkor vannak openben, jól sejtettem. Vagy openben mögöttem, na. Beszélni se tudok. Szóval nem igazán merek píkálni. Egy gyereknek sem voltam, hogy több matja, most nézem. Ezek ott harcolnak. Jó, ezt misszeltem. Kancsal végig sniperrel, de... Aha, ott az a pali, ez egy picit kiment. Az is. Azzal nem merek nagyon píkálni, mert félek, hogy valamelyik lehátyizik. De az a fa, az még nekem nagyon jól jön amúgy, és ha valamelyik fájjon zipline-nal azt. Nekem még mindig jó pozin. De csináltam, hogy egy kis mati, de most komolyan. Nem akarják mindig meslőni, de most komolyan. Nekem ez így jó amúgy. Ja nem, nekem az borzalmas, amit szóval lehet lemegyek, kell mati. Bro, Mati az ilyen nuku. Bro, az a minden, bro, ez az OG. Aj. Na jó, hát ilyen nincs.
Basszus, te még én ijedtem meg, hallod. Úgyhogy nem is engem lőttek. Jó. Maybe... Most mehetünk vissza, tessék, what the fuck? Jó, csak az... Jön ám. Előre kell menni. Hát, jó, szköbb azt ment. Nem akarok kempelni, szóval. Te soha engem ne lőjél. Én meglőlek. Jó, mindketten törtünk. Tesó, nyárén a jobbik. Nyárén a jobbik, tesó. Ezt felettem van, vagy alattam? Szinte szóval nem tudom, hogy felettem meg vagy. Vagy nincs matim. Na jó. GG, tesó. GG. Top 2 GG's. 7 kill. Amúgy. Lehetett volna több is, de nem rossz. Nem rossz. De viszont srácok, én Mintroxy voltam. Köszönöm szépen a figyelmet. Sziasztok!